Köszönöm szépen! Eladom a megyecske! Kedves ifjú pár! Emelem poharam a házasságotokra. Kívánom néktek, hogy közös életetek során legyetek szerencsések, és találjátok meg egymásban az igaz boldogságot. Éj az ifjú pár! Ne felejtsük ki a hőlegését, kocintáson a készfogás elejéig neves vendégek. Ám a legbölcsebben mégiscsak azt tette, hogy a szőlőtőkét el nem felejtette. Neki köszönhetjük, hogy a jó borvára nem tűnt el a múló századok sodrába, mert megőrizte nékünk egy kerekhasú bárka, mely mámorosan ringott a szőlővel gyomrába. Hát áldja meg az Isten a kirbegurva tőkét, ne teremjen soha ihatatlan lőrét. Te bizony teremjen jó borból sokfélét, hozza meg mindnyájunk mámoros jó kedvét! Kessük meg, forgassuk meg az új asszony! Szép is jó, és rajta még a bunyogó is! Aki vele ellen járja, törjön ki a kezelába! Viseljétek ezt a gyűrűt, és emlékezzetek arra, ez a Úr áldásával, és szeretetével küldelek benneteket a nagybetűs életben. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Hát nagyon sok örömet és boldogságot kívánok nektek. Kérdésen áldását, és köszönöm még egyszer, hogy meghívtatok, és ez a sok finomságot. Igaz, hogy az Lagzé nem tudtunk imádkozni, de az a vicc jut eszembe, azt engedjük, hogy elmondjam, amikor a hitoktatom megkérdezi Móriczkát, étkedésre szoktatok imádkozni? Mi nem imádkozunk, anyu jól főz, itt is a szakács jól főzött, talán elmondhatjuk. Talán hálaadásképpen még elmondhatjuk ezt a csapdonos standard szöveget. Hála néked, egek ura, úgy jól laktunk, mint a Duda. Sem ér a gazdaság meg a kincs, ha a vőlegény urunknál ilyen csönd lett. Ha felálló tehetség nincs, inkább legyél koldus és szegény, de a répa az legyen mindig ilyen kemény. Nagy tapsot szeretnék kérni a vőlegénynek! Pedig arra szeretném megkérni, hogy akármilyen módszerrel, amivel csak ő akarja, de a tejfölt azt el kellene távolítani a répáról. Valahogyan! Úgyhogy Anikó, gondold át, itt már tapsolnak egy-ketten, hogy merészebb álmokat is szövögessél ott hátul. Úgyhogy gyerekek, tapsoljunk akkor, meg sikítozzunk egyet, mert nem akármire kész. Te Jézus Mária! Na jó, van azért a feladatot, nem kell ennyire komolyan venni. Eladom a menyecske!
hátsó. Ott van szemben, így. Maradt el egy neked is. Nem mered leharapni. Karancsolj! Karancsolj! Köszönjük szépen, lányok! Elviszük a kamerát, és utána akkor lehet egy kicsit foglalkozni, jó? Hölgyeim és uraim, énekeljenek velünk! Szanteus, kicsi lány, idesüs, amit én szavalok, az egy tiszta dolog. Nézd csak rád, ilyen férfi babád, de hogy is, de nem citromfád. Valahol nehogy elfeledjen az eszeddel, s a szíveddel. Kikeresni közülük éppen azt az egyet, azt, aki néked kell. Figyelem! Te rongyos élet, bolondos élet, mitől tudsz olyan édes lenni, mint a méz? Te rongyos élet, bolondos élet, leszokni rólad, Istenem, milyen nehéz! Magamat nem nyúzatom, szívemet sem zuzatom. Három vödör pesgő mellé csak a cigányt hozatom. A csikorgós kedvem támad, csak ezt húzatom. Hölgyeim és uraim, mindenki ismeri! Hajmási Péter, Hajmási Pál, a barométer esőre áll. Ne búsulj rózsám, mert az egy garas sem ér. Ne búsulj, lesz még szőlő, lesz még lágy kenyér. Hajmási Péter, Hajmási Pál, de szép az élet, s az ifjú pár. Húzassuk hagyma főbe, beugrom a nagy bőgőbe, Hajmási Péter, Pityke Pál. Elről az új asszony! Igazából mehetne a nyitótánc, ha egy igazi bázmándi lakodalomhoz méltóan kitáncoltatás lenne. Koszorús lányok, örömanyák, szakácsnék. Érzitek a tapsot, nagyon finom volt a kaja. Úgyhogy akkor hadd szóljon! Shoot the bomb, shoot the bomb, shoot the bomb.
szöves szolánról, mint bóból a rózsa. Sok-sok édes kertből, sok-sok voltok óra. Az órákból napok, a napok egyszer. Fekete hajtóból, lassan hófehére. Lassan hófehére. Na még egy küszint írjátok, gyerekek! Nem állíthatjuk az idő múlását. Később őszidőben virág elvadását. De hát a tél, a csillag leúlna. Csak ami szerelmünk soha el nem múlna. Hogy hívják az új asszonyt? Nem halljuk! Hogy hívják? Kettészerem a Sarikó! Hangosabban! Kettészerem a Sarikó! Érthetően! Kettészdarabos Anikó! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Csordulásig telve a pohár. Fél lányok Isten ületet, én már a nagyon is elvezet. Csenkinek sem panaszkodok, hisz nem segít a könny a bánatok. Fájó szívvel elmegyek tovább, csendes kis padok jó éjszakán. Nekem az üveget adtam. Senkinek én nem panaszkodom, hisz nem segít a könny a fájdalom. Fájó szívvel elmegyek tovább, csendes kis falu jó éjszaka. Még egy tíz, még van egy öt verszak, nem baj? Még öt verszak, akkor ott menjen. Puszi, úgyis végem. Imod mindenki. Azt még nem is mondtam, hogy utána elkém is fel kell emelni, srácok. Az a kihívás. Mi lesz? Úgy kérdezzük. Igen. Úgyis végem. Ha jól van, nem leszek kegyetlen. Hogy hívják az új embert? Kertész Péter. És hogy hívják az új ember anyósát? Na, az Ica! Nem jó! Nem jó! Még egyszer! Anyuka! Anyuka! Nem! Kedves mama! Kedves mama! Hangosabban! Hangosabban! Kedves mama! Jó, ma letertitek, gyerekek! Minden engedtük el, hallgatok! Megtanulta egyszer és mindörökre! Úgyhogy akkor szeretnélek megkérni, hogy fáradj fel a dobogóra, vagy a színpadra. Ho-ho! Na és akkor, hol van a becsületes lopós ember? Mit kell ezen csinálni? Inni kell belőle fehér bort? Szeretnék akkor egy karaf fehér bort, kérem egy üveggel. Itt van! Kedves vendégek, mi meg énekelünk, jó? Ma még nem ittunk semmit, nem mehet ez így tovább. Inni kell, ha meghalunk is, írjuk hát az angyalát. Tapsoljuk meg a világét! Megcsinálta a világot jelentő deszkákon, megitta! Mire készülsz? Ja, hogy még egy cipő van, szerintem. El
Eladva az új asszony. Ta-ta-ta-tam! Na hadd zúgjon a taps, mert ellopt ez az ifjú ember a mennyasszony cipőjét, rengeteg energiát fogta bele! Vigyunk, vigyunk, vigyunk előtt! De mivel két cipőt loptál el még egyszer? Hát ez nem csak úgy megy. Borba folyton bánatom, addig élek csak, amíg ehetem és ihatom. Bort, ha iszom, süt a nap, és az én volt csupa kék. Aki férfi, én a szondom, bort, ilyen csak bort, így ilyen. A győztes jutalma, a győztes jutalma az lesz, hogy a saját feleségére, vagy a saját barátnőjére visszateheti, fogd el a harisnyakötőt, jó? Tehát így kapát ne menekülünk, mert nem az, amikor a saját asszonyra, vagy a saját barátnőre, jó? Gyerekek, tehát akkor forduljunk háttal, és lássuk őket. Na majd most elvárjuk, hogy ki a legény a gátot. Szóval kedves gyerekek, miért? Akit megtalál a mennyasszony harisnya kötője, biztos, hogy vőlegény pálik majd belőle. És hiába menekül fejveszve előle, örüljön, hogy sorsát megtudja előre. Lász nép számol háromig, aztán hadd öpüljön. Egy, kettő, három! És maga! Az érintett hölgyet akkor a székre. Hát gyerünk, gyerünk, hadd jöjjön. Kár, hogy nadrágban van, vegyük le a nadrágban, szerintem most sem kár, hogy lesz. Tudd le a gatyát! Ültessük le, parancsolj, foglalj helyet, és akkor szeretném elmondani neked, vegyük a szájba a harisnyakötőt, és legalább így comb középig küldem, hosszú combja van az asszonynak, az emberében. Szóval legalább dohányt vissza kellene húzni, jó? Hadd szóljon a zene újra! Figyelj, egy kicsit bénázhatsz is, jó? Élvezni fogjuk. Hadd menjen! Hadd menjen! Jó, most nadrágban vagy utána nadrág nélkül. Jó, azaz! Gyerünk! Gyerünk! Jó van itt! Jó van! Ezt nem sokat gyakorolták! Nem! A Péternek gyorsan volt! Na még egy kicsit, még egy kicsit! Na jó van! Kapcsoljuk meg a fiatal ember! De nagyon ügyes volt! Kedves emberek, fáradjunk közelebb a kicsit el! Elvonom az új asszony! Figyelem, figyelem azért, mielőtt átadnánk, szeretnék hozzá egy pár sort felolvasni, jó, amit úgy
a jölegénynek szánunk. Tehát a napkeleti bölcsek mondották réges-rég, hogy a mindenféle torta a legfincsibb édesség. Érezd magad megtisztelve, általad lesz letesztelve, és a ralin szégyem szemre sose legyél bukfencelve, tökik sárban száguld a vas, éljen-éljen Somogy babot! Tapsoljuk meg a véleményt! Szülőanyjának vagy az egyiknek szeretném átadni a szót, hogy akkor egy pár szót mondjuk, hogy miről is van szó? Hát arról lenne szó, hogy azt hallottuk, hogy nagyon ízlett az egri bor, és ezért szeretnénk egy ajándékot átadni nektek, egy háromnapos, két éjszakás utazást, vagyis nyaralást. Hogy telelést, igen. Fogadjátok meg szeretettel. És jó mutatást kívánok. Boldog születésnek. Más, mint a többi, ezt te is jól tudod. Másként kelt meg. Nyomjuk befelé oda, így van. Másként jár, gyertek közel. Köszöntünk rá téged, szabá. Így együtt vagyunk. Ajándékom fogadt el, vidám kis dal. Egybe jut boldog, boldog, boldog születésnapot. Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. És megvan a mennyasszony, tapsolják meg a mennyasszony! Még mindig olyan szép, mint amilyen volt. Megéri Jánosból, így gondolták a fiúk is. Ugyanakkor szeretném megkérdezni tőletek, hogy mi lesz a váltságdíja. Azt beszéltük, hogy ezt a krémest hátra kötött kézzel meg kell, hogy egyed. Hajjál! Szóval... Várjál! És innod kell velünk egy pálinkát. A legfontosabb! Ha nem tudod mindent megenni, az nem baj. Csak kezdjünk bele. Ja. Hadd menjen! Thank you.
szépen, nagyon ügyes volt a Peti! Na és akkor most, ne, hadd jön a kórus! Csókot, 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 csókot! Ki szeretne még pálinkát? Figyelem, figyelem, kedves vendégek, egészségünkre!
a jössz is az enyém, csak az enyém, csak az enyém. Nincs egyedben, csak a remény, csak a remény, a remény. Karika gyűrűvér a nyugnak a kezünk, kocakar gúnyos a mamink felé. Csak a jössz is az enyém, csak az enyém, csak az enyém. Nincs egyedben, csak a remény, csak a remény, a remény. Karika gyűrűvér a nyugnak a kezünk, kocakar gúnyos a mamink felé. Lesz a jössz is az enyém.